azon jöttek meg, hogy azt Tríve. De a papa még elmegy a deszkóba. Két rendőr megállította, hogy miért jöttek, kenyelet venni, azt mondja, hogy meg. Előfordul. De érettségiztünk, úgyhogy nem tudtuk, hogy a XY-nak ki volt az apja, meg az anyja, mivel foglalkozott. Meg hányan vannak testvérek, meg ilyesmi. És volt, aki azt aludta, hogy az apja vájára. És kiderült, hogy jégsége volt. És megszerezte a 600 forintos havi Rákosi Esztendélyet. Most már nem ezért. Hát igen. Elvágtam. Szóval nagyon finom, mert ezt is melegítem. Édesanyám, beszélgessetek egy kicsit. Hát most melegítem a kezem. Ja. Kis aranyos kis kezecskébe. Beállítom. Aztán milyen a szobatársa? Aranyosa? Segítőkész? Igen. Az pontos, tudod? Én is igyekszem. Pontos. Inni kell, tudod, sokat kell inni, hogy ki ne fáradjál, folyadékot. Mindenképpen. Mondom én nekem is kéne többet, de tudod, én ha szomjas vagyok, akkor iszom. De így, ha szomjas vagy, hanem inni kell, napi 2-3 litert, ezt tőlem tudom. És megiszod? Nem mindig. Kapok is a sidókra. Szóval édesanyám, ezt itt leműzöl. Szóval mióta ismeritek egymást? 62 éve, ugye? 62 éve. És még a napra is emlékszel, nem? Hát, Majdnem. majdnem. Gondolom iskola kezdés szeptember. És akkor végig jártuk ugye a középiskolát, aztán a főiskolát. És akkor édesanyám mindig azt mondta, hogy olyan jóban vagytok, jóban rosszban vagytok, az együttőknek fiúnak kellett volna születni, és akkor olyan szép házasság. Ja, hogyha fiú lett volna az egyik, akkor nem biztos a barátság olyan jó lett volna. Igen. Ja. Ez a tű.